Csátok! Majd most. Na csátok, én 4 kill vagyok, és itt van velem Proces, és ez a Crazy Jam, és a Dirty Game újabb része. Sziasztok! És én Crazy Jam. A szopocs! Milyen próbáltam, de... Nem, Ha? kicsit tudok azért. Ja, egy kicsit tudsz. De ezek a geciknek, ha nem almoznának, meg izé, akkor örülnék. Ne beszélj már csúnyán. Videóban nem illik. A videóban nem illik a videóról beszélni. Mondjuk. Lőd le makaróni, lőd le. Szép volt, Dani. Vagyis szép volt makaróni. Egy M4-es. Oké, már 38 szápén van. Jó. De miért? Én is ott voltam. Tudom, de én kilógattak is fejecskéje. Olyan kicsi volt. Ha? Verhetetlenek lettünk. Tényleg hányszor nyertünk? 15? Neki ő csak 8-at. Jó, Double kill. nehogy megelőzzél. Airstrike, azért ezt figyeled. Geci! Bocsánat! Dick! És nem kapja a HS-t. Nem is az volt, de M4-jel mindig kapja. Most szétfogom a dobozatot inkább. Jó van, 3-1-el. És gyerekén. Anyám kap. Meg befutok közéjük. Na, akkor most én is nem négyezek. Oké, az nagyon fejre visz most nekem. Nekem meg egyáltalán nem visz sehova. A kis pofálós. 28-asnak azért figyeled. HP marad, de hát... De anyám, Hol van? hát az kezdőjükön. Ja, tényleg. Csak 10 HP volt azért. Egyszer ők nyertek. Ez hosszabb videó lesz. Jaj. Az a jó. Most nem nyírtam én. Ha még nem volt lent. A levegőbe lelőtted. Aha. Bakker, most nem tudok írni. Senkit. Bakker! XD. Majdnem.
Majdnem engem is kinyírt, nem sok kellett. Majdnem, fú, még 68 HP. Az a nagy majdnem nálad. Érted? Agyonlövöm a gyereket, de ti meg előbb kinyírjátok. Mert én méregetek. Azt azért érezted! Azt azért kinézett a headshot. First kill. Double kill. Nagyon cool vagyok most. Ez lesz egy 10 perces videó, és 15 perces lesz csinálni. Jó, föl sem mehettem a lépcsőre, mert ki mindenkit kinyírtatok. Mindegy. Szerintem nem lőjétek szét a dobozt. Ezek nem vannak minden. Ja, csak a Dani élt már. Aha, hát már rég kinyírtuk a többit. Így. Én alapból úgy indultam, hogy egy HS. Jó van. Nem nyírossak né. Engem sírva fogadott. Hányszor nyertünk 27-ször, meg 10-szer. Följött HVT és az. Végre adtam egy headshotot. Jó, megvan, hackeljetek tovább. Fia, nem tud veszteni a gyerek. Azt meg kettőt leszednek. Ó, van. Jól van. Már Dani le is ment. Hát, Anyád, úgy lelőtt, hogy lelökött. de statrontók 17-1-es stat. Mennyi? Meg lepusztítunk mindenkit. Ja. Na most valamiért elkezdtem kapni. Eddig egy se tudott megölni, most meg kétszer megöltek. Fordulj meg! Én nem is téged nézlek. Át kéne állnom hozzájuk, de hát inkább nem. Majd- 10-es stat, 17-0-as statom van, úgymond. Egynek levittem 4 HP-t. Jó kemény vagyok, mi? Na, sziasztok, ez a videó ennyi lett volna. Pont mikor újra belejöttem. Na, köszönjük! Ciao.